Tehát, hogy most már megy. Kérdésre válaszolunk. Hogy is találtatok ide? Miért is Krisna völgyet választottátok? Na, tehát nagyon érdekes. Lejöttem hétvégezni Balatonra, és véget ért a hétvégen, és lehívtam Krisztát, hogy jöjjön csatlakozzon. És megkezdtem unni a strandolást, és mondtam, hogy jöjjünk el ide. Mert hát a múltkor nem sikerült március 16-án, és nagyon mérgesek voltunk. A kiskutya miatt. Igen, a kiskutyás eset. És most így fantasztikus volt az idő. És közben nagy unszolások után azt mondta, hogy jó, jöjjünk. De akkor ne autópályán, mondtam, akkor autópályán jövünk, mert hamarabb itt jövünk. Úgyhogy itt is vagyunk. De egyébként az egészben az a lényeg, hogy szellemi és lelki és testi táplálékra vágytunk. Nem, én és hogy értitek? Mondtam neked, hogy ez nagyon szép hely lesz. Igen. És én nem gondoltam egyébként, hogy ilyen mindenre kiterjedő tulajdonképpen ismertetőt kapunk, mert én azt hittem, hogy bejövünk, mint egy normális épületbe, bárhol máshol az országban, befizetjük a belépőt, és kapunk egy kis esetleg szórófüzetet, vagy talán még az sem, és bóklázhatunk, úgyhogy senki nem szól hozzánk. Úgyhogy ez engem nagyon meglep, hogy ez így lett, sokkal jobb lett. Igen, mert először kaptunk lelki táplálékot, és aztán most, hogy lassacskán végeztünk, most kapunk egy kis testit is, ami nem is akármilyen. Mondjuk én örülnék, hogy egy kicsit több időt lehetett volna itt töltenünk. Szerintem túl késő jöttünk. Ez végül is rajtunk volt, igen. Igen, de nem gondoltam, hogy mindent lehet itt csinálni. És még most néztük a természetet. Igen, a természet az kellene, mindenképpen. Még belefér? Szerintem lehet, hogy jó lett volna egy 10 percet még hallgatni az iskolába is, gyerkőcöket. De hát, majd legközelebb. Hát ez a tanulság belőle, hogy egyszer nem elég idejön. Hát van egy vendéghelyet, megkérdezhetitek. Készek elmaradtok. Ja, úgy indultunk ide. Lehet, hogy van hely. Mondani, hogy a fő kérdés, hogy mi tetszett legjobban, és hogy visszajöttök-e máskor is. És mikor jöttök? Nekem Mi volt a legjobb az egész? Nekem a fogadtatás tetszett. Az nagyszerű volt. Úgyhogy az mindenképpen tetszett. Majd a második élmény, az pedig a PC felé vezető út volt. A domborművekkel, az is nagyon szép, illetve a templom. Tehát az kihagyhatatlan. És az nagyszerű persze, hogy a sor vége az étterembe vezet. Úgyhogy az praktikus volt nagyon. Különben azt hiszem, itt